Egyenesen felénk tartanak. Van rádiókapcsolat? Megpróbáltam, semmi válasz. Az a feladatuk, hogy lezárják az AC 17/11-es űrszektort. Tábornok, adja ki végre a tűzparancsot. Nem tehetünk semmit. A fegyvereikkel szemben nem vehetjük fel a versenyt. Parancsnok a gépháznak és a hajtóműnek. Hiperűrsebesség plusz tartalékenergia. Visszatérünk a Földre. Tábornok, maga... Tisztára megőrült, tudom. De megismétlem. Visszatérés a Földre. Állapítsa meg, milyen sugarú pályán haladunk. $960 000. A pályánk nem módosult. Megjött a kép. Kirajzolódik a bázis. Hullámletapogatókat be! Hány űrhajót látsz? 22. Parancsnok a kilövőállásnak. Kilövőállás. Minden rendben, Mário? Igen, Cliff. Lőtávolságon belül vannak. 4 másodperccel az overkill után Hasso ráadja az összes energiát. Hasso? Gépház a parancsnoknak. Az ágyuk beélesítve. Overkill +4. Overkill +5. Hajtómű a tartalékra. Tamara! Igen? Menjen a monitorhoz, vegye át az űrfigyelést. Overkill +6 mágnesernyőt aktiválni pajzsot be, megértette, hadnagy? Igen, őrnagy. Ez is a biztonsági tiszt hatáskörébe tartozik. Természetesen nem, de megneveltük, egész jól beválik néha. Cliff, az űrhajók közelednek az Orionhoz, távolság 1000, élesítsd be az ágyukat, nem bízom bennük. Ahogy megbeszéltük, őrizzétek meg a hidegvéreteket! Ott a bázis, Cliff. Távolság? 304 000 kilométer. Akkor mindjárt ott vagyunk. Overkillhez felkészülni. 5, 4, 3, 2, 1. Overkill! A bázis felrobbant. Eltűnt a telenózis sugár. Ultrasugárzás az Orionon. Pályát módosítanak. Eltaláltak minket. A 3-as és 4-es generátor leáll. Automatikát be, cél az űrhajókra! Pörögjenek a billentyűk! Erőmezőt aktiváltak az ágyúink ellen. Erősítse meg a mágneses pajzsot! Pontosítsa a koordinátákat! Folyamatosan destruktorsugarakkal bombázzák a pajzsunkat. Cél kirajzolva, célfelismerés. Figyelem! Overkill! Jól csinálja. Még egyszer őszinte jó kívánságaim. Ha tudnám, miket kellett átélnem maga miatt. El tudom képzelni, mi lehetett itt lenn. Ne is beszéljünk róla.